Üdvözlök mindenkit a Szent Emerik Residence-be. Ez a kis bemutató arra fog szólni, hogy hogyan használjuk a kávéfőzőt, még ha nem is egy olyan túl bonyolult gép, de azért mégis jó, hogyha az ember lát róla esetleg egy kis segédletet, hogy hogyan működik. Felső részbe tudjuk berakni a kávébabot, természetesen a hátsó résznél van egy víztartályunk. A víztartályba érdemes sima, egyszerű, buborékmentes vizet rakni, mert hogyha vízköves víz van benne, akkor természetesen a kávé íze is változik. Oldalt találunk egy oldalsó tartályt, az oldalsó tartályba üríti bele a kávéfőzőgép a főzés után az elhasznált kávét, illetve van alul egy kis csepptálcánk. A csepptálca az arra szolgál, hogy amikor a gép végez, és a fennmaradó vizet, azt ide bele tudja üríteni, illetve ami kicsöpög, az is ebbe a gyűjtőtálcába gyűlik össze. Ha a kávéfőző hibajelzést mutat, akkor általában ez a kis csepptálca nincsen a helyén, tehát ezt megfelelően vissza kell rakni, illetve elképzelhető, hogy ez a kis oldalsó tartó nincsen a helyén. Bekapcsolni ezzel a gombbal tudjuk. Nincs bedugva. Érdemes előtte bedugni, ha véletlen ki van húzva, de úgy látszik, valaki most kihúzta. Szóval akkor bekapcsoljuk. Talán víz is van benne annyi, hogy működni fog. Ha nem, akkor pedig jelezni fogja, hogy szüksége van vízre. Ugye ez a kis piros lámpa azt mutatja, hogyha világít, hogy nincs benne elegendő víz. Ez a piros lámpa azt mutatja, hogyha az oldalsó tartály megtelik, vagy szerintem a csepptálcára is jelez erre. Illetve még látunk egy ilyet, hogy clean, illetve egy vízkötelenítési funkció is van. Van egy gőz, rövid, illetve hosszú kávé, illetve itt a kávé mennyiséget tudjuk szabályozni. Ugye természetesen itt milliliterbe látjuk azt, hogy 20-tól 220 milliliterig terjedően be tudjuk állítani. Egy normál espresszó az 60-80 milliliter, de természetesen mindenkinek a saját igénye szerint. A konyha szekrényben megtalálhatóak a poharak, ha nem is itt, akkor itt. Vannak egész pici kis eszpresszós, illetve nagy kapucsinós poharaink is. Csak a bemutató kedvéért le fogok főzni egyet. Berakjuk, beállítjuk, illetve természetesen jelenleg egyet főzünk, lehet kettőt is. Én egy rövidre állítom, megnyomjuk a gombot, a kávéfőző elindul, elkezd darálni, utána megtörtént a darálás, pedig elkezdjük készíteni a kávénkat. És már jön is a kávé. Jó, nagyjából ennyi volt. Elkészült a kávé. Miután végeztünk a kávéfőzővel, pedig ugyanazzal a gombbal, amelyikkel bekapcsoltuk, ugyanazzal a gombbal tudjuk kikapcsolni. Nagyon fontos, hogy természetesen a vízkötelenítő, meg ez a clean gomb, időnként ez szokott villogni, világítani. Nem kell tőle megijedni, viszont megköszönjük, hogyha esetleg jelzik nekünk, hogy ez a gomb világít. Mi természetesen, amikor egy vendég elmegy, akkor ellenőrizzük és karba tartjuk a kávéfőzőt, de ez nem azt jelenti, hogy éppen az első vagy a második bekapcsolásnál ez a lámpa nem fog kigyulladni, mármint amikor önök használják. Úgyhogy semmi gond nincsen, a kávéfőzőt lehet ugyanúgy használni, nem kell foglalkozni azzal, hogy ez a gomb világít,
csak jelezni kell nekünk. Ha hosszabb tartózkodásnál van itt valaki, tehát nem pár napra jön, hanem hetekre vagy hónapokra, akkor természetesen mindenképpen szólni kell, és akkor el tudjuk végezni a kávéfőzőnek a tisztítását. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, reméljük, hogy ez a kávéfőző jó szolgáltat fog tenni önöknek, és nem lesz vele semmi problémájuk. Köszönöm a figyelmet!